Firefighters in Spain are racing to contain fast-moving wildfires. Desperate need for rain in Spain. Reservoirs are drying up while fields are turning to dust amid strict water restrictions. Catastrophic flash floods in Spain have killed dozens and devastated towns. Itt vagyunk Spanyolországban, a Madridtól körülbelül 130 kilométerre lévő Talavera de la Reina kisvárosában. A Facebookot is tulajdonló Meta itt épít közel 200 hektáron egy hatalmas adatközpontot. Ezek tulajdonképpen azokat a szervereket tartalmazó hatalmas raktárak, amiket az internetes adatok tárolására és feldolgozására, valamint a mesterséges intelligenciájuk tanítására használnak a nagy tech cégek. A szerverek hűtéséhez száraz levegő és rengeteg évente több 100 millió liter ivóvíz szükséges. Ez hatalmas terhet jelent a klímaváltozással és szárazsággal amúgy is küzdő országnak. Everything you can see is where the data center is going to be. It's a natural place, of course. You can see that there are rabbits, there are eagles, there are vultures, there are these big trees, and everything is going to disappear. We are just in a place that has been burned, and we are in a moment that half of Spain has burned. Spanyolországban egyre több ilyen központot jelentenek be a nagy cégek, a Metától kezdve a Microsofton át az Amazonig, utóbbi Aragónia régióban építene a már meglévő mellé még 3 nagy szerverparkot. A világ azon részein, ahol bőséges a vízkészlet, a nagy adatközpontok magas vízfelhasználása kevésbé jelent problémát. Csak hogy 2023-ban a Microsoft felhasznált vízének 42%-a vízhiányos területekről származott, míg a Google-nél ez az arány 15% volt. A tech cégek most a világ legszárazabb régióiban bővülnének tovább. Ez ellen küzd a felhőt kiszárítja a folyamat nevű mozgalom is. We are a collective of resistance against data centers. We want to visualize the environmental impact that the data centers have in our land, in our resources as energy and water, and also for social people that live here, for example, in this little town. And we realize that Meta is coming to Talavera de la Reina. And we ask us why these corporations are coming to Talavera de la Reina, because we are a dry region. So we say, okay, let's make a little campaign, only few days, just to visualize the problem. One of the main reasons because we resist against data centers is because they are a huge problem for climate change. They are using so much energy, like all the industry of aviation. First time we visit this with some journalists, the place was so dry that it looks like a desert. And the reason is because we have such dryness, because Spain is one of the driest regions that is going to suffer too much for climate change. The second one, there are huge floods that even destroy the bridge of Talavera. And the third one was these fires that has burned out the half of Spain. This is a climate emergency. The main problem is going to be the water. The main problem is going to be the energy, because even when in Spain we have a lot of renewable energies, when you have a data center in every place, in Budapest, in Talavera de la Reina or South Africa, you have a problem of climate change everywhere. Az itteni lesz a cég negyedik adatközpontja Európában, a többi Dániában, Svédországban és Írországban található. A beruházásnak már el kellett volna indulnia, de a legújabb hírek szerint csak 2027-ben fog, és akár 10 évig is eltarthat. This project originally goes to Zeewolde in Netherlands, where is a place that have a lot of data centers. And when people in Netherlands realize that Meta is coming, they realize that the amount of water they are using are huge, are tremendous. So they say, okay, we don't want this Meta project here. They lie constantly about the water that they are using. They have to say how much water they are spending. There is 1 year ago that they are supposed to give in this data, and they don't give it. Az előre tervezett vízfelhasználást jelentősen lecsökkentette a Meta, így a fogyasztás körülbelül évi 500 millió liter víz lesz. Ez a város ivóvíz felhasználásának 8%-a, ami így is jelentősnek számít. A klímaaktivisták szerint a vízfogyasztás valójában több lesz a jósoltnál, ráadásul az alapmennyiség is komoly hiányt okozhat a Tajo folyó aszályos régiójában, amit a klímaváltozás hatásai idén sem kíméltek. A nyáron többször is erdő és bozót tűz ütött ki, az egyik pont a Meta beruházás közelében. Az adatközpont a helyiek életét is jelentősen befolyásolhatja majd. Pues la primera vez que oí hablar del proyecto de Meta, pero así a simple, en un primer momento, pues no nos pareció un mal proyecto. Y claro, después de todo lo que estamos empezando a saber, pues estamos un poco preocupados de qué puede afectar a la vida no solo del pueblo que está aquí al lado,
sino de la región, incluso a nivel global. I knew some things related to data center, but I didn't start knowing the impact, the environmental impact, the water and electricity consumption. I think that most probably it won't be good for Talavera because it gives basically no advantage. Poco a poco vemos que las afecciones del cambio climático nos afectan más aquí en esta zona. Aquí los veranos son muy secos, muy calurosos y prácticamente te obliga a estar de mayo a octubre siempre dentro de las viviendas, con aire acondicionado, y prácticamente no se pueden hacer actividades al aire libre. Restricciones de agua no está habiendo todavía, pero cada vez estamos más cerca de ese límite en el que puede haber restricciones de agua. A helyi politikusok gazdasági szempontok miatt támogatják a beruházást. A Meta állítása szerint megújuló energiát használnak majd, valamint ígéretet tettek arra is, hogy támogatnak helyi vízgazdálkodási programokat, amik több vizet juttatnak vissza a térségbe, mint amennyit elvesznek. We design our data centers with efficiency in mind, matching our electricity use with 100% clean and renewable energy, prioritizing energy efficiency and water stewardship. These are tangible benefits that have a real impact on people's lives. De ez csak részben ellensúlyozza a problémát. It is like we are bringing like the new thing here. It will bring a lot of jobs and things like that. In fact, most of them are like. Data center sometimes promise 300 of jobs, but really they only give 50 because data centers are really automatized. They only need janitors, they only have some people looking for refrigeration and technical ones, so they even are good jobs. Entonces ese es el mayor problema, que no se cumpla, no nos oponemos al proyecto, porque entre otras cosas no nos han dado la oportunidad de decidir, sino que se han dado los permisos y todo está ya preparado para que se empiece a construir, pero ya que si se hace, que se cumpla estrictamente lo que dicen y que no haya afecciones negativas ni para el pueblo ni para el medio ambiente. Que cosa que parece que en la práctica no es así, que al final se incumplen, se consume mucho más. Entonces lo que queremos es que se controle y que si tiene algún efecto positivo, pues que sea ese su único efecto positivo para las personas. We have a lot of people making a resistance against data center, so this bright future that the big tech companies are promising us is not going to be so bright, we know it, and we can build another future.